elérkezett az az időpont, amikor elkezdjük ezt esti előadásunkat. Történelmen megyünk végig, a első szín, a szálazének, szájról szájra, a reggel csoda szarvasról. És innen eljutunk napjainkig, a mai napig, ahol élünk. Reméljük, hogy jól fogják magukat érezni. A szereplőink nem képzett színészek, hanem olyan felnőttek, gyerekek, amelyek ide a mi iskolánkba járnak, vagy környező középiskolákba, egyetemisták, vagy már éppen dolgoznak, vagy nyugdíjas öregek. Szeretnek játszani, és nem sajnálták az időt, a fáradtságot arra, hogy velünk együtt dolgozzanak itt 2 hónapon, 3 hónapon keresztül, hogy ezt az esti előadást elkészítsük önöknek. A darabunknak a címe az, hogy Szép vagy, gyönyörű vagy Magyarország. Remélem, önök is ezt érzik majd a műsor végén, hogy tényleg szép és gyönyörű ez a Magyarország. Megkérem önöket arra, hogy a himnusz elhangzása után, amikor megszólal az ének, akkor közösen együtt kezdjük majd el énekelni a himnuszt, és a himnusz utolsó soraira majd elkezdődik a tűzijáték. Remélem, jól fogják érezni magukat, és kérem önöket, hogy kísérjék nagy figyelemmel játékunkat. Túl szórakozást kívánok. Köszönjük szépen!
Országunknak csak jót hozzál, segítsd szitja népedet.
Néppel itt anyázott Árpád, nagy hegyek ormán titkait kitárt előttük a Kárpát. Sátorok ponyváját remény dagasztotta, nem is volt így szép magyar fiatalság ezer évek óta. És Kárpát hegytetőjén fennáll az ősz vezér, egekbe nyújtott karral áldást a népre kér. Hosszú fehér fürtjével szellők enyelegnek, s lelkében egy leendő honálmi rezegnek. Úgy lőn, mint érzi. Tiszta boldog partjait és a nagy Duna mellékét ellették gyenge fiaikkal, sókebeli deli hölgyekkel diadalmas apájuk. S a búscsendbe merült országok puszta határit, napkelet ifjainak dobogó baribáit hordták. Ezer évek óta itt csak átok fakadt, csak villám cigázott, csak felhő borongott a Kárpátok alatt.
mi másként fogjuk folytatni. Országot alapítunk. Várakat, templomokat építünk. Új magyar életet telepítünk. A föld csak ahhoz hű, aki megmunkálja, s nem ahhoz, aki csak ölni, rabolni röppen ki róla. Azt akarom, tanulja meg a magyar, hogyan kell bánni a magyar földdel. Csak akkor leszek boldog, ha szabad magyar urak, a legjobbak, legvitézebbek lesznek büszkék arra, hogy rájuk bízom a váraimat, és végezhetik megyéim kormányzását. Országtanácsát fogják ezek alkotni segítségemre, s fő urai lesznek a magyaroknak mellette. Nem egy magyarnak, hanem minden magyarnak, az egésznek. Megtanulunk minden jót az idegenektől, s megbecsüljük érte magunk között. De minket magunkért kell tisztelnie a világnak. Negyedik Béla, magyarok királya, köszöntünk téged, Páter Julianus, és köszönünk is néked egyben. Köszönjük, hogy sem tested, sem lelked erejét nem kímélve, meghoztad a szívünk egy gyönyörűségesen megdobogtató hírt, megvannak eleink. Bizonságot tettél mindarról, amit sejtettünk. Köszönjük a sötétebb híreket is, amiket hoztál, hogy nem messze őseink földjétől hatalmas tatárseregek állnak készen, hogy Oroszországban árgázolva, akár hazánkig is törjenek. Így híred által van időnk és töredelmünk a veszedelemre felkészülnünk. Hálánk jeléül fogadd a keresztet, melyet udvarunk legjobb ötvösei kovácsoltak. Pihenj, lakjál, imádkozz feleiddel. Örvenj Paulus és Desiderius testvéreinek, kik sok viszontagság után, de hazatértek. Tudjuk hát immár általad, túl e hazán is vannak véreink, és gondjainkba venni őket, keblünkön belengedni, nem feledhető szent kötelességünk. Thank you.
1356. június 4-én II. Mohamed szultán 150 ezer főnyi sereggel, 300 ágyúval és 200 hajóval megkezdte Nándorfehérvárosra már. A várat Szilágyi Mihály vitte. Július 14-én Hunyadik áttörve a török hajózárat, erősítést vitt a várnak, és végül július 22-én győzelemre vitte a több nemzetiségből álló keresztes sereget. Kallixtus minden keresztények atya, mennyei fejedelmünknek megváltó Krisztusunknak földi helytartója, az Úrnak 1456. esztendejében, ezen apostoli pásztorlevelünkben imhol elrendeljük, hogy a mai naptól fogva, a ma végső ítélet napjáig szerint szerte, az keresztény tartományokban, minden szentegyházakban, háromszor megkondítassanak az harangok, az pogány törökönve diadalmunknak, végszabadulásunknak emlékezetjére. A szent harangozás idején kiki hálálatos lélekkel mondja el az Úr imádságát. Eddig Itália földjén termettek csak a könyvek, s most Pannónia is ontja a szép dalokat. Sokra becsülnek már, a hazám is büszke lehet rám. Szellemem egyre dicsőbb, s általa híres e föld. Thank you.
gyanú, jó Mátyás király, sok országokat te bírál. Nagy dicsérettel akkorom valál, ellenségednek ellene állál. Királyok között voltál te hatalmas, és nagy ügyeknek diadalmas. Népek között nagy bizodalmas, légy Úristennél, immár nyugodalmas. Mátyás tekintélyt szerzett országon belül és kívül, tisztességes törvényekkel óvta népét. Törődött az ország gyarapításával és népének művelésével. Vasmarokkal szorított befelé, de kifelé védelmet nyújtott. Hogy minő szükség volt a vasmarokra, halál után nyomban kiderült. A kis királyok fellélegeztek, kezükbe ragadták a hatalmat. Hagyták, hogy egyék egymást a magyarok, ahogy ez Dózsa Györggyel is történt. Megszűnt a nagy csata, tölt vértek, s fegyverek közt fekszik sok talia. Ébren csak egy vitéz még az ezerek közül, romján adult hazának csak ő tekint körül. S ő föltekint az éghez, légy áldva Istenem! Sok bajnokunk veszett el, de Árpád népe nem. Yeah.
Tengerhabja felett futó szél zúgását. Egyedül, egyedül a bújdosok közül nagy Törökországban. Itt eszem kenyerét a török császárnak. Ablakomra titkos poroszlók nem járnak éjjeli sötétben hallgatni beszédem beárulás véget. Magános fa vagyok, melyre villám szakad, melyet vihar tördel, de legalább szabad levegővel élhet. 300 évig várt rád nemzeted, nemrég jövél, s több század életed. Atyád a nép volt, nevelőd a vész, vészkarja a legjobb baráti kéz. Véres pallos függ álmaid felett, de egy nemzet kiőrzi életed. Szónok, kitől a zsarnok vére fagy, Rákóczi égből kitört lelke vagy. Hullám, mit vértenger felvetett, hogy elmerítsd, vagy vidd fel népedet. Mi a szabadság? Isten szépege, és lelkede kinyílt égnek gyermeke. Ami most történik, az minden időkre szól. Ó, nemzetem, hogy szeretném, ha az emberiség emlékezetében hatalmas szikla volna, amelybe örökre bevésnék a magyarok nevét. Igen, véssék be azt a nevet, melyet az Árpádok, a Magyar Anzsú, Hunyadi János, Mátyás, Rákóczi és Bethlen Gábor óta Európa és a világ elfelejtett. Százszor is reformokat, ezerszer is. Thank you.
Katona, kell a fegyver. Harangot, ólomedényt adjatok ágyainkba. Katonát, katonát, katonát. A legtávolabbi falvakból is hozzatok harangot. Gábor Áronnak ólmot és redet. Ne késetek harangok, percet se késetek. Én leborulok a nemzet nagysága előtt. Azt a piros-fehér zöld színt, lejárt az ideje. Más szín illeti most a magyar nemzetet, piros és fekete. Fessük zászlainkat fekete-pirosra, mert gyász és vér lesz a magyar nemzet sorsa. Thank you.
ebből a nagy magyar csendből hová indul Szabó János? Látom, köszönget a szemed. A szemed a szép nagy álmos. Két kezedet ide hajtod, küzdő arcodat amoda. Ugye te szép dongó szájú, nem bántottak még itt soha. Ennyi bántás soha se ért, ennyi bántás még az sem volt, amikor korgó hasaddal csúfolódott a teljból. Amikor a könycseppedet esti szél csókolta szét, amikor a hátad alá halált küldött az éjj rét, pedig ugye, hogy ringatott ágyad volt, s ha fájt az semmi, Szabó János, a te hazádban Szabó Jánosnak nem jó lenni. S kérdi, honnan eredtél? S még mondani is úgy fáj a szó, eltűnsz csak, mint pici forrás, mint táj nélküli magyar folyó. Múlva. Ne sírj, anyám, nem vagyok én katona, hazajövök három esztendő múlva. Népekkel egymás ellen gyűlnek. Bűnösök és jók egyként keserülnek, s emberhiteik kivált meggyűlnek. Valahol aláírtak valamit. Valahol megalkottak valamit. Valahol elosztottak valamit. Valahol egy nyitott ajtót becsaptak, hogy legyen az bezárva örökre. Ahova a magunk erejével, ezer esztendő munkájával kapaszkodtunk, és minden lépcsőfokot a magunk izmaival és eszével vágtunk, a magunk vérével öntözött életlen sziklába, és onnan dobtak le minket. Tudjuk miért. Holozsvár, Nagyvárad, Vásárhely, Hunyadvár, Nagy Károly, Szalonta, Mester Cseh, Torockó,
mondjátok, hogy a haza nagyobbodik. A haza egyenlő volt mindig ezer év óta már, és mindig az marad, mert nem darabokból összetákolt darab. Egy test, ami hazánk, eleven valami. Nem lehet azt csak úgy vagdalni, toldani. Él a Nagyisten, és semmi sem megy kárba, magyarok se lettünk pusztulni hiába, hanem példát adni valamennyi népnek, mi görbék, s biztosak, pályái az égnek. Ebből tudhatod már, mi a magyar dolga, hogy az erős előtt meg ne hunyászkodna. Erős igazsággal az erőszak ellen. Így élj, és nem kell félned, veled már az Isten. Mary! Kába birtokát óvni ellenünk, s kitántolgott Amerikába másfél millió emberünk. Szíve szorult, rezgett a lába, acsargó habon tova tűnt emlékezően és okádva, mint aki bolba folyt be bűnt. Volt, aki úgy vélte kolomb szól, s társa, ki tudta, így bolondtól pénzt eztán se lát a család. Múltunk mind össze van tollódva, s mint szorongó kivándorlókra, ránk is úgy vár az új világ. Sírj, kedves, ne nézz hátra, ölej engem utoljára, ölej engem két karodba, mint régen, minden az égen. Ne sírj, kedves, el kell mennem, bár a virág nyílt a kertben, bár a virág kihajlott a széles útra. Széles az út, mégsem vezet hozzá.
tudhatom, hogy másnak e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángoktól ölelt kis ország, messzeringú gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd e földbe süpped el. Védd meg a hazádat, Kárpát tetőn lakik a szerető, ott van egy kicsi háza. Nagy Oroszországban csak az Isten van velem, meg az a kis fenykép, az a mindenem. Megcsókolom százszor, megremeg a szám, ugye kicsi a szó, hű leszel hozzá, hű leszel hozzá. Tinta ceruzával írod tábori levél, szívem asszonyához, neked küldöm én, benne van a szívem, édes asszonyom, neked küldöm én ezt. Vigyázz rám nagyon, vigyázz rám nagyon. Valahol borotultán vagy, elkánságban, munkával, a rend megszilárdításával hazánkat, a szabad, független, demokratikus és semleges Magyarországot.
szivárok, fekszenek ott lent hőség alatt, a holtak bérén ne legyen átok, az első vércsepp a forradalomban, a holtakhoz a földbe szivárok, mint szent mise volt templomi kézben, az első vércsepp úgy legyen áldott, az első vércsepp a forradalomban, a holtakhoz a
ki komoly képek. Ti sötétség rajzati félre. Új nap fénik ránk, annyi veszélyek után él magyar, álguda még. A múlt csak példa legyen most, s égve honért bizton nézel előre szemünk. Ünnepélyesen bejelentem, hogy az országgyűlés által módosított alkotmány hirdetésével a mai naptól 1989. október 23-ától országunk államformája és neve Magyar Köztársaság. Thank you.
Oh!
A népes szereplő gárdával azt kívánjuk önöknek, hogy mindig szép és gyönyörű legyen Magyarország. Most voltak, akik kimennek, a huszárok, akik ma már láthattak elvonulni, akkori huszárbandérium tagjai, akik mindig látványossá teszik műsorunkat. Elmondanám önöknek a szereplőket, de előtte hadd mondjam el, hogy technikai okokból vettük föl a hanganyagot CD-re. Mindenki a saját hangján énekelt, és a saját felvételek voltak. Tehát úgy volt CD-vel megoldva, hogy itt ne legyen este technikai malőr. A szereplőgárdát szeretném elolvasni. Juhász Anett, Martucsán Ildikó, Orosz Nóra, Olcsvári Viktória, Bódi Anikó, Németh Maria, Nagy Éva, Dobos Erika, Sebő Tünde, Támba Tina, Kuruc Judit, Preg Zsuzsanna, akik a lány tánckarban voltak, Csóka Csaba, Buda Zoltán, Ittyú Nagy József, Vittár Dóra, Gáva Judit, Kapi Anikó, Szilágyi Anett, File Fruzsina, Eberhard Krisztián, Vámosi Róbert, Hebb Balázs, Vámosi Norbert, Márkó Ádám, Tősi László, akik a kiút táncszakba vettek részt, illetve szövegük volt, Vámosi Róbert volt, Mátyás király, Kapi Anikó, Gáva Judit, Mátyás királynak a két kislány, akik pódoltak, Gál Balázs, aki a négy jelenetben is énekelt nekünk. Orosz Anita volt az első jelenetben az a kislány, aki a tudóról énekelt. Kasztunellák narrátor, Vitták Béla, István király, Mackó Sándor, Linzenbolt Béla, Linzenbolt Béla volt negyedik Béla királyunk. Ittyú Gáva István, Juhász Mihály és Ittyú Gáva János, ők voltak a Julianus barát és baráttársai. Orosz Tamás, Tóth Bernadett, Jenei Nóra, Pásztor Júlia, Csonka Enikő, Lekli Lívia, Orosz Kitti, Éles Melinda, akik a tánckartba vettek részt a Mátyás jelenetben is. Toldi András volt, aki dobolt, és az utolsó jelenetben énekelt. Verba András, pillanat, mindjárt fordítok. Aki tánckartban lett részt. Éles Tibor volt, Tinódi Lantos Sebestyén, a gitárhangot Madár Csaba játszotta alá. Cserépenikő Ugyan Béla, aki a lenti színen vonult el, mint Vinyilona, és egy kuruc. Hoványi János jelenítette meg, Kossuth Lajos, Hepp András, Kalixtusz Pápát, Linzenbolt Máté, aki a trombitát fújta a 48-as jelenetben. A nagy táncosok, Kára, Nagy Gábor, Köbli István, Zagyi Adrien, Gáva Balázs, Orosz Adrien, Köbli Tíme, a Cselepes Katalin, Balog Adrien, Jánvári Éva, Ittyú Jakab Zoltán, Nagy Tibor, Kalampos Imre, Duleba Nikoletta, Szilágyi Szilveszter, Burály Anett. Pápai Zoltán szavalta a végén a himnusz, Szabó Betti, Pered Dávcsik Ágnes, Molnár Rita, Majtényi Brigitta. Majtényi Brigitta volt, aki a Szabó Jánoshoz, elvándorlóhoz mondta a versét. Terezsi Renáta volt az a kislány, aki két éneket is énekelt. Hucman Anita, Orosz Györgyné, kolléganőm Burály László, Kovács Attila, Idős Linzenbolt Tamás, Gáva Zsolt. A huszárok között most gyorsan mondanám, de itt a vége már nem volt leírva. Hepp Tamás, ifjú és az idősebb Hepp Tamás, Pislóczki Miklós, Pislóczki Tamás, Molnár Miklós, Linzenbolt Levente, Linzenbolt Máté, Linzenbolt Tamás, Pál Ferenc, aki a katonai éneket énekelte, és a Sánta huszár, ifjabb Linzenbolt Tamás, aki nem tudta már a műsort végrehajtani, mert közben leesett a lóról. A galambokat Eberhard Béla és Silimon Mihály biztosította, amelyek itt menet közben csak félig akartak felrepülni nekünk. A technikát Kovács Zoltán
és Kéninger Roland biztosította, nagyon sokat dolgoztunk együtt. A műsornak a kigondolását, elkészítését pedig Horosz Györgyné kolléganőmmel együtt készítettük. Örülünk, hogy ezt a millenniumi évet így módon megünnepelhettük, és örömet szereztettünk önöknek. Köszönjük szépen, hogy eljöttek, és kérem, hogy tapsrenden tapsolják meg a fellépőket. Köszönöm szépen! Hogy jöjjenek vissza.